Sziasztok! Ma a szeretett kedvesnek a pillanatnyi helyzetével ismerkedünk, vagy azt nézzük meg, hogy mi van vele, és hogyan van, és hogyan viszonyul hozzátok. Előtte elmondom a aktuális szolgálati közleményt. A múlt héten, vagy a hétvégén érdeklődtem elengedéssel kapcsolatosan. Elmondom, hogy pontosan mikor és hogyan lesz. Jövő héten hétfőn, 9-én este 6 órától élőben, itt a YouTube csatornán, ingyenesen, de regisztrációhoz kötött. Vagyis a leírásban megtaláljátok azt a linket, amire rákattintva tudtok jelentkezni, és ott megkapjátok annak a linkét, ahol majd be tudtok csatlakozni. Az, hogy ez 2 hetente lesz, terveim szerint ugyanígy mindig. Az első 7 témája az elutasítástól való félelem elengedése, és erről beszélek, és ehhez mutatok technikát, és hogy amit lehet gyakorolni a következő 2 hétben, és hogyha ezt rendesen meg is csinálja mindenki, akkor biztos, hogy 2 hét múlva egészen más valakivel találkozunk ott az éterben. A jelentkezési és a regisztrációs lapon lehet témát is jelölni a következő alkalmakra, és akkor mindegyiket sorba veszem, és mindegyikről tudunk akkor majd beszélni. Arra lehet számítani, hogy ez egy ilyen 1,5-2 órás bemutató és előadás lesz, amiben azt is elmondom, hogy miért hatásos az én megközelítésem ellentétben a többiekkel, milyen okok rejlenek a háttérben. Ugye, a kirakásaimban is mindig a háttérben rejlő okokról beszélek, mert az a lényeg. És mindig lesz majd valami ilyen kiegészítő, amitől jobban megértjük azt, hogy mi miatt nem mennek az elengedések, hogyan éljük át azt, amikor már sikerült, és ehhez hasonló. És természetesen kérdezni is lehet, mivel élő adás lesz, fel lehet tenni majd írásban a kérdéseket, akár majd később előre is fel lehet tenni, és mint mondtam, javasolni lehet a témát is. És bár ingyenes és regisztrációhoz kötöm az egészet, mert nagyon fontos, és nagyon nem tartjuk be ezt, hogy az univerzum tulajdonképpen semmit nem úgy ingyen ad. Valahogyan mindenért tennünk kell, és amit sokszor elmondok azt, hogy kérni kell a segítséget, úgy őszintén szívből. És én nekem ezzel is ez a célom, hogy aki regisztrál, aki veszi a fáradtságot, hogy regisztrál, az komolyan is veszi ezt az egészet, és itt ez a lényeg benne, hogy nem csak úgy leülök is, hanem egyszerűen tenni akarok ebből a regisztrációból, ez már egyfajta kérés az univerzum felé is, ez a jelzés, tehát ilyen jelzésértékű. Úgyhogy ez az egésznek a lényege, ez volt a szolgálati közlemény. Tehát a leírásban ezeket mind, vagy nagyjából közlöm, hogy amit most elmondtam, illetve a linket, ahol lehet jelentkezni az ingyenes elengedésre, hétfő esténként, este 6-tól 2 hetente. Jó, akkor most hozzá is kezdünk. Eddig volt az izgulós időszak, és akkor most már nem izgulok, mert innentől kezdve már nem az enyém a pálya, hanem ez már az égi segítők csak közvetítem, illetve azt, amit ők mondanak, ez meg a saját volt. Na, akkor megnézzük, hogy mi újság ezzel a szeretett személlyel, mit tudhatunk meg. Ez a kérdés most, mit tudhatunk meg ennek a szeretett személynek a jelenlegi szituációról, mi az, amit megtudhatunk vele kapcsolatban. Mit tudhatunk meg vele kapcsolatban?
Mit tudható meg ő vele most? Mi van vele? Úgy látom, hogy ő pillanatnyilag nem jól érzi magát. Lehet ez akár tényleges betegség is, aminek azt gondolom lelki háttere van, illetve például a mai nap, amikor ez a videó kikerül, akkor a mai nap váltott direktbe hajnalba az Uránusz, és például akinek ez a 6-os házába esik, annak bizony ez egészségügyi problémában is megnyilvánulhat, ha ellenáll annak a témának, amit a 6-os háza képvisel. És itt épp ma, amikor néztem egy ilyen írást, akkor jutott eszembe, hogy nagyon gyakran írják azt, hogy most a karma oldódásának az ideje van, meg most ez fog történni, az fog történni, nem magától. Ezt sosem teszik hozzá, hogy nem magától történnek a dolgok, a karma nem oldódik meg magától, a karma nem fog megszűnni, a karma nem jár le, a karmát föl lehet dolgozni, lassan, óvatosan. Például ezért csinálom ezt az elengedést is, azért, hogy minél több ember kezdjen bele, mint ahogy mondtam, az égiek is csak akkor tudnak segíteni, ha kérjük őket. És egy ilyen gesztussal, hogy nekiállunk ilyen elengedés technikának, nekiállunk gondolkozni, nekiállunk feldolgozni, akkor ők adják hozzá további erőket. Na most ő is hasonló helyzetben lehet, vagy azért, mert az energiákat így érzi, ami jelenleg van a térben, vagy pedig neki még ettől sokkal erősebb késztetéseket ad az élet, mert láthatóan a múltból hozott családi mintái azok, amik őt megbetegítik. Például itt most az jön egyértelműen, hogy az, amikor az a minta, hogy a mi családunkban nem szokás válni, és emiatt valaki minden baja van már, és tényleg a csípő izületbetegségtől a tért problémákig, a, a boka, a szívbaj, a viszerek, az erek problémái, ez mindegyike köthető olyanokhoz, hogyha jöttek a jelzések, hogy változtatni kellene, de egy ilyen nagyon erős múltból evező hitrendszer megakadályozott bennünket abban, hogy csináljuk. És nem azt mondom mindig, hogy fel kell rúgni, hanem hogy foglalkozzunk vele, hogy megértsük, és hogy miért történik, mert nem mindig azt jelenti ez a hitrendszert, hogy ki kell dobni az ablakon, hanem azt kell megérteni, hogy miért alakult ki ez a hitrendszer, és az én életemben hogyan kell ezt alkalmazni, úgy, hogy az is igaz legyen, meg én is jól érezzem magam. Na és erre valók azok például a kurzusaim is, amiket szoktam indítani, hogy ahol egyénileg beszéljük meg, mert ez nagyon lényeges különbség, hogy nem kidobni kell. Én nem a család ellen vagyok, meg az, hogy az hülyeség, amit a régiek mondtak, nem, az a maguk idejében nagyon is helyén való volt, csak nekem hogyan kell ezt átalakítani. És ő láthatólag hasonló problémával küzd az életében, és mint mondom, lehet, hogy pontosan az, hogy őt meggátolják ezek a régi minták abban, hogy ő megélhesse a saját énjét, a saját kívánságait, és vagy állandóan csak az anyagiak hiányára fókuszál. Ez is lehet egy ilyen hozott családi minta, hogy nekünk nincsen, mi úgysem lehetünk gazdagok például, mert a mi köreinkben ez így nem szokás annak lenni, vagy a mi családunkban nem szokás ennek lenni, és ez olyan mélyen be tud vésődni, hogyha a saját karmával is találkozik, már pedig biztos, hogy találkozik nagyon sok esetben, akkor ez fizikai tünetekben nyilvánul meg. Na megnézzük itt a betegséget, hát ha megtudunk róla valami bővebbet. Hopp. Hát itt az is hozzátársul, hogy ez amit mondtam, ez a hozott hitrendszer, és lehet, hogy még bele is találtam a példával,
őt nagyon mélyen, lelkileg nagyon mélyen megrázza és megérinti egy szívének kedves személy ügyében. Tehát amit hoztam témát, hogy ő nem tud a családi rendszerből kilépni, pedig van valaki, akiért ő menne, de hogyan tegye meg, hogyan tud ő változtatni, amikor ő ilyen szegény. És itt akkor nem csak az anyagi szegénységre vonatkozhat, hanem hogy ő magát alulértékeli. Itt jelentheti a kevés pénz ezt is. Megnézzük a kevés pénzt, hogy mit jelent itt a kevés pénz. Hát itt titkos szerelemről van szó mindenképpen, tehát hogy ő neki nagyon értékes ez a titkos szerelem, amit ez iránt a szeretett személy iránt érez. Lehet, hogy a családja elől kell eltitkolnia, és ez a kettősség, ez az, amit ez kvázi már betegségként él meg. Például nagyon jó, ha tudjátok, hogy a csípő az mindig az igazságtalansággal, a párkapcsolatban meglévő olyan helyzetekkel kapcsolódik, vagy olyan helyzetekhez kötődik, amikor nem tudunk azonosulni egy helyzettel, mert igazságtalanak érezzük ránk nézve. És hogy honnan jön ez az igazságtalanság, ettől függően, hogy jobb vagy bal oldali, például a csípőfájdalom. De ugyanez van például a térdeknél, ott pedig a felelősségvállalással függenek össze, a térdfájdalmak, és megint az, hogy jobb vagy baloldali, az attól függ, hogy kivel szemben nem tudok én felelősséget vállalni, vagy vállalnak velem kapcsolatosan felelősséget, és így sorban minden testrészünknek megvan a maga lelki, hogy honnan érkezik oda a fájdalom, az a lenyomata, és bizony ezeket lehet. Például az epekő kialakulása az a harag és az indulat kezeléssel függ össze, és ha ezt megtanuljuk kezelni, akkor 20 évekig sem kell az epekő műtétet elvégezni, mert lehet anélkül is élni. Szóval, hogy én ezért osztom meg ezeket a videókat, mert hogy van más élet. És ő láthatóan ő is ezzel küzd ebben a pillanatban, de ő nem biztos, hogy tudja, vagy pedig pontosan ezek az energiák hatnak rá, és azért így szenved ennyire, mert hogy nyilvánvalóan szenved most ettől a kettősségtől, amit ő most megél. Na és akkor megnézzük, hogy te vagy-e az a szívének kedves személy, akire ő itt, vagyis akit itt a lapok mutatnak, aki miatt ezt a nehéz helyzetet megéli. Lássuk akkor, hogy mit gondol ez a szeretett személy a nézővel kapcsolatban, mit gondol róla, mit gondol, milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatban, hogyan vélekedik róla, mit gondol. Hát biztos vagyok benne, hogy az előbbi gondolatok, amit elmondtam, az hozzá kapcsolódnak valamilyen szinten, főleg akkor, hogyha neki, hogy a kettőtök kapcsolatában tényleg ilyen szünet van, főleg akkor, hogyha tényleg nem nagyon van közöttetek kapcsolódás, kommunikáció, találkozás, pedig ő úgy éli meg ezt, hogyha rád gondol, a te veled való találkozást, hogy egy olyan újdonság, amit ő elszalasztott, mondjuk így, a bizonytalankodásával, azzal, hogy ő nem tudta eldönteni, hogy most belemerjene állni. Na nézzük itt a veszteséget. Nézzük a veszteséget, hogy mit tudhatunk meg erről.
Nagyon dühöng emiatt, hogy ő elbénázta ezt az egészet, mert újra és újra feljött benne, illetve most is feljön benne ez a régi hit, mint ahogy ő neki mi a kötelezően tőle mit várnak el tőle, és emiatt ő ilyenkor, amikor ez feljön, akkor nagyon-nagyon dühös magára, hogy miért nem tud velük szembeszállni, miért nem lehet ezt csinálni, még a bíróra is kérek, hogy miért van ez így, miért, mi történik, miért történik úgy. Lehetséges, hogy ő neki volt már az életében olyan párkapcsolata, ami jobb lett volna kihagyni, vagy legalábbis messze nem hozta meg azt, amit várt tőle, és az bizonytalanította el, az is rásegített erre, hogy elbizonytalanodjon, amit a régi hitrendszerek is segítettek. Viszont gyakran tapasztalom azt, hogy ilyenkor a ti oldalatokról, hogy ő milyen. Tudni kell, hogy ezek a kapcsolatok, mindegyik kapcsolódás azért jön az életünkbe, mert általán nekünk tanulni kell, mint ahogy az elején a beharangozóban is mondtam, meg kell tanulnunk kérni az égiek segítségét, és az sem mindegy, hogy hogyan. És lehet, hogy kérünk, és nem változik semmi, akkor az azt jelenti, hogy vagy rosszul kérünk, vagy nem fejlődtünk még eleget ahhoz, és nem szenvedtünk még eleget ahhoz, hogy megfelelő módon tudjunk kérni. És itt is lehetséges az, hogy ő akkor, amikor ő döntési helyzetben volt, és amikor úgy döntött, vagy te döntöttél úgy, hogy a kapcsolatotokat azt így felfüggesztitek, vagy megszüntetitek, akkor ő még nem volt abban a helyzetben, hogy ő jó döntést tudjon hozni. Illetve ott abban a helyzetben ő jó döntést hozott, de nem olyat, hogy ami miatt most bánkódik. Neki most erre a szenvedésre szüksége van ahhoz, hogy majd egyszer meglegyen a bátorsága leküzdeni a saját korlátait. És ez nem azt jelenti, hogy majd amikor ez a bátorság meg lesz, akkor visszajön hozzátok. Neki nagyon sok esetben ti azért jöttetek, hogy segítsétek őt egy lépéssel előbbre jutni. És bármennyire fájdalmas is, bizony ilyen is van. És nem azért, hogy akkor ti együtt legyetek, ezt sokszor elmondom, mert más csatornákon pontosan fordítva mondják, de ennek megvan az ő önös kis céljuk. Én pedig igyekszek mindenkit a saját útján segíteni, hogy megtalálja végre tényleg azt az embert, aki miatt itt ültök és nézzétek a csatornát, és nem biztos, hogy az, akire gondoltok. De a lényeg az, hogy megtaláljátok, ehhez kell az elengedés, ehhez kell azt tudni, hogy hogyan lehet és kell kérni az égiek segítségét, és hogyan kell értelmezni ennek a szeretett személynek a viselkedését, és ezért mondom el ezt a sok mindent itt mellette. Úgyhogy összefoglalva ezt az egészet, nagyon bánkódik amiatt, hogy úgy döntött, ahogy nagyon elbénázta, ezt is gondolja, de semmi nem azért történik, mert az nincs előre megtervezve, hanem azért történik, mert ő akkor ott olyan energiában, olyan rezgésszinten volt, és neki abból még fejlődni kell, és te is olyanba voltál, hogy nem tudtatok kapcsolódni, mert különböztetek, és ezt meg kell fejlődni mind a kettőtöknek. És ha úgy van megírva mondjuk a sors által, az égi tervezők által, akkor ha meg lesz a fejlődés, akkor összehoznak benneteket újra. Na és megnézzük akkor, hogy milyen érzései vannak, és akkor ebből már egy csomó mindent megint megtudhatunk, hogy mi az, mit érez ez a szeretett kedves a néző iránt, mit érez iránta, mit érez iránta.
akkor is ezt szeretném. Mit érez iránta? Láthatóan kitartó, de ugyanakkor pedig nagyon fél, vagy féltékeny is. Fél attól, hogy hát mondjuk azt, hogy te nélküle is nagyon jól el vagy. Fél attól, hogy ez a különlét, ami most köztetek van, ez a távolság, még jobban eltávolít benneteket, de az is lehet, hogyha itt féltékenységről van szó, hogy fél attól, hogy valaki más érkezik az életedben. Na nézzük akkor itt a féltékenységet, hogy mit tudhatunk meg róla. Nézzük a féltékenységet. Hát megint előjött a múlt, és az, hogy annak vége, hogy le van zárva köztetek, veled kapcsolatosan lezárult az ő múltja, úgy érzi, de vagy hogy akár te is lezárhatod ezt a múltat, a kettőtöket múltját, és azt ő nagyon nehezen élné meg. És nézzük a hamisságot, mert itt a hamisságra nagyon sok minden jöhet, nagyon sok minden olyan. Láthatóan inkább az van, hogy fél, hogy valaki más jön az életedbe, ő utána, ő helyette, és hogy akkor a találkozásaitok annak már nincsen esélye, mert szerinte te annyira kívánatos vagy, hogy te biztosan találsz magadnak valaki mást, és biztosan tudsz valaki olyat keresni, vagy találni, vagy rád talál valaki, és mondjuk úgy, hogy ő előre elhappolnak. Szóval itt nagyon keszekúszai és mindenféle érzések vannak benne. A lényeg az, hogy ő fél, hogy elveszít. Tehát így egy szóban megfogalmazva, attól fél, hogy elveszít, hogy mindent elveszít az ő eddigi viselkedése alapján. És őszintén mondom, hogy nem baj, mert ez a mozgató rugója annak, hogy ő beleálljon, tehát ez a fájdalom szükséges mindannyiunknak, nem csak neki, mindannyiunknak, ahhoz, hogy előbbre induljunk. Valahogy úgy van kitalálva az ember, és ezt nem én mondom, hanem szerintem Rudolf Steinernél olvastam, mindegy. Szóval valahol olvastam valaki ilyen nagyon okos embernél, hogy úgy van kitalálva az ember, hogy csak és kizárólag a fájdalom útján képes tanulni, és amikor nincs fájdalom, nincsen olyan kényszerítő körülmény, akkor egyszerűen nem akar tanulni. Lásd, például akinek itt egy idő nézi az ilyen videókat, és amikor elkezd egy kicsit valamilyen életterületen jobban menni a dolog, akkor elkezdi hanyagolni. Vagy beleállunk és ezt megint a saját példámból mondom, beleállunk az önismeretbe, és akkor elkezd valahol az életünknek akár melyik területén elindulni a szekér, és abba hagyjuk az önismeretet. Én ezt megtettem legalább 5-ször az életemben, tehát nem ítélkezésként mondom, hanem tényként, hogy bizony, ezt tényleg így olvastam, és így is tapasztaltam meg magamon is, meg hát látom másoknál is, hogy ezt csinálják, és akkor hajlandók vagyunk arra, hogy elbagatelizáljuk, és azt mondjuk, hogy nem is kell az annyira. Pedig igen, és ő is így van, hogy kell neki ez a fájdalom, ez a rossz érzés, hogy ő hajlandó legyen azokra a lépésekre, amit ott a legelején kijöttek. Na megnézzük, hogy hajlandó lesz-e. Tehát a kérdés az, hogy mire számíthat a néző ettől a szeretett kedvestől a következő néhány napban, egy hétben,
Mire számíthat a néző ettől a szeretett személytől? Nem, csak őt szeretném. Mire számíthat? Az értéktelenségtől való félelme az továbbra is megmarad, viszont úgy látszik, hogy itt egy régi, tehát a régi kapcsolatával összefüggésben ott lezárulnak benne dolgok. És amit az előbb mondtam, látjátok, tehát hogy kell neki a fájdalom, hogy ő elkezdje átértékelni ezeket. Kell a szenvedés. Például, amikor a baleset történik velünk, és kórházba kerülünk, akkor mindig az élet állít meg, hogy hello, most nem azzal kellene foglalkoznod, amivel kitöltöd a napjaidat, hogy rohangálsz ez meg azután, hanem most tessék egy kicsit lefeküdni, vagy például olyan erős influenza, vagy olyan erős nátha kap, vagy megfázás kap el, hogy kénytelenek vagyunk feküdni, akkor olyankor az van, hogy akkor állj meg, és gondold végig, mit csinálsz. Na, valahogy ilyesmi lehet ott, amit az elején láttunk, hogy ilyen nagyon rosszul érzi magát, nagyon beteg, és ennek lehet egy következménye, így a megélt fájdalmakon keresztül, hogy a következő időszakban, bár még ott lesznek benne a saját kisítő gondolatai, viszont már más jellegű lesz itt már nem a múltbeli minták mutatkoznak meg, hanem azok a másfajta minták, hogy hogyan tudja ő hátrahagyni egy kapcsolattal összefüggő hitrendszerét. Na, a bíróra kérnénk szépen most. Bizony, hogy mik voltak azok, amelyek akadályozták őt, igen, tehát amelyek őt megakadályozták abban már korábban is, hogy ezt lássa. És például akkor, mivel mondtam, hogy az asztrológia és így a kártyának az energiája az egy és ugyanaz, csak én más-más oldalról látom mindegyiket, és itt ezért tudom összekapcsolni, hogy például az asztrológiában is most olyan energiák vannak, amelyek kifejezetten ezt a tisztánlátást segítik elő, és még inkább egy hét múlva, amikor már a Szaturnusz is a Kósba lép, onnantól kezdve sokkal jobban látjuk majd azt, hogy mit nem csináltunk, hát mit lehetett volna másképp csinálni. Nem mondom, hogy nem csináltunk jól, mert az pont úgy volt jó, csak lehet másképp is, és a másképpen van a lényeg. És olyan, mintha ő neki is ez most már kezdene derengeni. Ez van, akinél például hamarabb jön meg, mert ha neki már most olyan helyeken járnak ezek a bolygók, amelyek érzékeny pontok a képletében, a születési horoszkópjában, akkor neki ez előbb jön. És amit lehet hallani ilyen elemzéseket, az úgy nagy általánosságban véve igaz, de mindenkinél máskor és máshogyan, attól függően, hogy melyik bolygó, melyik házban, mikor, melyik fokot érinti, és hogy éppen ezt az égiek központilag megnyitják-e annak a kapuját, hogy az ráhasson. Szóval ez itt egy kicsit sokkal bonyolultabb, mint hogy a Kosban van a napom, vagy a csillagjegyem. No, és őnála ez érezhető, úgyhogy akiről most így szó van, ő neki most nagyon feszítik őt ezek az energiák. Na, még itt a féltékenységre itt is rákérdezek. Hát azt hiszem, hogy ez nagyon is rólad szól, ez a kirakás, mert hogy itt a féltékenységben ismét megjön az, hogy borzasztóan fél attól, hogy te hogyan éled meg, illetve hogy megvárod-e őt, vagy hogyan viszonyulsz egyáltalán hozzá, különösen, hogyha nem vagytok most nagyon kapcsolatban, akkor ő nem tudhatja azt, hogy te mind mész keresztül, és azt sem tudhatja, hogy te fejlődsz-e, változol-e,
felteszed-e magadnak a kérdéseket, oldod-e magadban ezeket a blokkokat, amit ő előhozott, mert biztos, hogy előhozott benned, csak hogy ezzel mit kezdtél-e valamit, azt ő nem tudhatja, úgyhogy emiatt vannak benne kétségek, bár nem biztos, hogy ugyanígy meg tudja fogalmazni, ahogy én. De hát én köszönöm, hogy itt vagytok, és köszönöm, ha lájkoltok és feliratkoztok, ha még nem vagytok feliratkozva, a kommenteket is, azért is hálás vagyok, és kérlek a leírásban nézzétek meg, hogy az elengedés élő közvetítésre hogyan lehet regisztrálni, regisztráljatok, gyertek, és nagy örömmel és szeretettel várok ott mindenkit. Remélem, hogy tudok mindenkinek segíteni, és ezzel higgyétek el, az egész családon tudtok segíteni. Ezt én, ha nem tapasztalom meg, ezt én nem hittem volna, mert ugyanolyan hitetlen voltam, mondjuk, mint bárki közületek, csak, mint ahogy azt sokszor elmondom, sok leckét kaptam, és ezért, hogy utána el tudjam mondani. Úgyhogy nagyon hálás vagyok, hogy itt lehetek, és ti is itt vagytok. Köszönöm mindannyiótoknak. Sziasztok!